Útjai oly mélyek, megszédül az, aki ráhajol. De ha titokban belenézel, arcodon a régi nyárdalom. De ha titokban belenézel, arcodon a régi nyárdalom. Zente Ferencre, a település kétszeres Kossuth és Jászai díjas, érdemes és kiváló művészére emlékeztek április 23-án Salgóbányán. 9. alkalommal került megrendezésre a Zente Ferenc emléknap. Ez alkalommal nem csak a nemzet színészének születésnapját, de a Zente Ferenc színház megalakulásának 5. évfordulóját is megünnepelték. Városunk kulturális művészeti élete szempontjából fontos lépés volt a színház megalapítása. Létrehozásával a felnőtt közönség mellett a gyermek és ifjúsági korosztálynak is nagyobb esélye lett, hogy színvonalas színházi élményhez jusson. A színház névadójának szellemi örökségét is ápoló emléknap pedig méltó Zente Ferenc kivételes személyiségéhez, példamutató őszinte emberségéhez, amelynek gyökerei itt, ahol 10 éves koráig élt, Salgóbányán találhatóak. A társulat nevében Simon Lajos mondott születésnapi köszöntőt, összegezve a színház eddigi eredményeit és a Zente kultusz ápolása tekintetében végzett munkájukat. Az elmúlt évadokban évadonként 5 premier, a minden korosztálynak szóló nagyon-nagyon széles és számos bérletsorozat, a 3-szorosára növekedett színházi látogatószám, és 2016. szeptemberében a Vidéki Színházak Fesztiváljáról hazahozott fesztiváldíj is mutatja, hogy vélhetően nagyon jó úton járunk. Nagy örömünkre szolgál az is, hogy évadról évadra új partnerekre találtunk értékteremtő és hasznos időtöltést nyújtó tevékenységünkben. A visszajelzés, mármint a közönség részéről nagyon kedvező, és hát ők is biztatnak bennünket, hogy haladjunk tovább ezen az úton. Művészeti tevékenység mellett egyébként, mint szellemi és művészeti hagyatékunk egyik örökösének tekintjük magunkat, ami nem más, mint hogy kötelességünknek érezzük névadónk Zente Ferenc a nemzet színésze kultuszának ápolását. Zárásként a megjelentek megkoszorúzták Zente Ferenc mellszobrát. A programok a Geocsodák házában folytatódtak. Emlékkiállítással és színi előadásokkal várták az érdeklődőket.